Az eső ázik a heveden, gyöngyel
Azt ismeritek? Köszöntelek benneteket! Veszedelem fenyegeti szegény, elárvult hazánkat. Oly veszedelem, amelyhez hasonlót könyveink nem mutatnak, s melynek láttam némely kis hítűek azt mondják, hogy a magyar nemzet napjai meg vannak számlálva. Összeesküdtek ellenünk. Elmondhatatlanul fontos órában akad egy fia a hazának, ki hazája szabadságáért, vérét és életét feláldozni kész nem volna. Nem akad! Odaadom az összegyűjtött pénzünket is a csatákra, fogadj rá! Elfogadom, köszönjük szépen! Fölveszem a kérdést, a magyar nemzet meg akar halni gyalázatosan, vagy élni akar dicsőségesen? Élni akar dicsőségesen! Védelmezd hát akkor magad, szegény, elárult magyar nép, fegyverre hát szeglény népe! Feláldoznátok-e életeteket a magyar szabadságért? Feláldoznám! Megesküsztök erre? Megesküszünk! Tehát esküdjetek a mindenható Istenre, A mindenható Istenre, ki védi az igazságot, ki védi az igazságot, és megbünteti a hitszegő árulót. és megbünteti a hitszegő árulót. Esküszünk, hogy a nemzet szabadságából Esküszünk, hogy a nemzet szabadságából egy hajszányit elrabolni nem engedünk. egy hajszányit elrabolni nem engedünk. Esküszünk, hogy hazánkat védeni fogjuk, Esküszünk, hogy hazánkat védeni fogjuk, míg lesz közünk egy, míg lesz közülünk egy, aki karját fölemelheti. aki karját fölemelheti. A magyarok Istene úgy segélyen, A magyarok Istene úgy segélyen, és áldjon bennünket. és áldjon bennünket. De
Hát akkor fogom. Lajos azt üzente, elfogyott a regimentje, amíg egyszer azt üzeni, mindnyájunknak el kell menni. Éljen a magyar szabadság, éljen a haza. Amíg egyszer azt üzeni, mindnyájunknak el kell menni. Éljen a magyar szabadság, éljen a haza. Egy kicsit kipróbáljátok az óvodás székeket, úgy gondoltuk. Yeah.